Nos, üdv, ez a játék szimulálja, hogy milyen, hogyha megiszok egy kis unikumot. Can you hear me? Éppen. Mizu? Are you having difficulty speaking? Általában be nem áll a pofám. Can you move your head? Nem tudom. What is your name? Fukladomazor. Tökéletes. I need to tell you something. Please listen and try not to panic. Amikor ezt mondják, mindig pánik lesz belőle. You've been in a coma for quite some time. Yes, yes, I know. You would like to know how long. I'm afraid it's been 9 years. Most nagyon izgatott a karakterem, mert valószínűleg kijött a Half-Life 3 végre. Túl nyugodt vagyok, valaki idegesítsen föl. Ó, hála az égnek, hogy itt van. Upon examination, we discovered 108 foreign bodies embedded within. Ó, csak. We also found fragments of human bone and human teeth. Ha elég maradványt szedsz ki belőlem, akkor összerakhatsz egy egész embert. Look at this. Na, majdnem kész a Hellboy cosplay. The fragments are lodged deep within your cerebral cortex. Even if we were to extract it, you would most likely suffer a brain hemorrhage. A folyamatos rossz hírektől fogok kapni mindjárt a gyűrzést. Your current status is not life-threatening. Te vagy már egy életveszélyes. This X-ray is on your upper body. You Oha. Na, ellopták a kezemet. Tudtam, hogy ideges leszek. Nem sokára Pavlovi reflex lesz ez nálam, hogy meglátom a dokit és ideges leszek. Ó, hála az égnek, ma még nem idegesített föl doki. Feladom a leckét a plasztikai sebészeknek, hogy fehér emberből csináljon kreolt. Miközben teljesen vörös a haja. Az állkapcsa úgy áll, mint akinek behúztak volna egyet. És minden alkalommal úgy áll a szemem, mint aki mindjárt sírni fog. És akkora orra, hogy már kiszagolja, mit fog enni jövő héten. Egyszerűen lenyűgöző ez az alany. Your name. Your past. Valakit ott elvisznek. De a mutasképeket biztos segít. Hirtelen az a mennyét jutott eszembe róla a Jégkorszak 3-ból. Tudok segíteni? Szólni akartam, hogy valaki van mögötted, sajnos nem fizet meg eleget, hogy beszéljek. Ezért kéne simmaszkot hordani, hogy valami. Jaj! Nehogy valaki megmentsen az utolsó pillanatban! Adj neki, múmia csávó! Hát ez nem jött össze, ez nem ment terv szerint. Figyelj, nem beszélhetnénk ezt meg. Tudom, hogy csúnya vagyok. Ó, a pillanatra úgy nézett ki, mint Kerrigan. Oké, hát ez egy jó játék volt. Fight! Ki hitte volna, hogy a boszorkány égetés a mai napig ilyen gyönyörű szokás. Szírom. Akkor úgy foglak hívni, hogy Isi. Azaz kérem. Come on! Ma nem azért 9 évig nem mozogtam, ma nem úgy megy az. Nem, hogy segítenél, te fasz! Nem úgy megy az, hányszor mondjam. Komolyan. Elhiszem, hogy sietünk, de azért fog vissza magad. És szőrös a lábad, de nagyon. És én mondom ezt. Oké, lépcsőzzünk. Nem látom akadályát egyáltalán. Ahogy látod, nagyon sietek. De rohadtul. Amúgy látszik a hátsód, az nem zavar? Nem is az, hogy a hátsód, a konkrétan látom a kanyonodat. Na francba már. Remek, örülök, hogy végre észhez kaptál és megyünk liftezni. Mindjárt ott vagyok, türelem. Mindjárt ott vagyok. 10 kötőjel 40 év. És odaérek. Psycho Mantis. Igen, nem kéne itt megvárni, hogy mi jön. Eddig minden flottunk megy, úgy érzem. Valamit
kéne csinálni szerintem. Meglógok, mint a szél. Olyan vagyok, mint egy krumplizsák, ami életre kelt. Ó! Oh. Jó, jó van tűzoltó rendszer itt. Jaj, remek. Ja, vagy ja, hogy itt is hajtsz, oké. Okay. Na jó, ez aztán sokkal jobb helyzet. Kösz! Örülök, hogy bízol bennem, illetve hiszel bennem. Nagyon úgy nézek ki, mint akinek a helyzete egyáltalán nem kétségbeejtő. Nem utogass, mindjárt ott vagyok. Látod, már talpra is álltam. Remek, úgy látszik, jönnek levadászni azt, akinek nincs biztosítása. Minek kellett ide füst egyáltalán? Mármint most saját magukkal toltak ki, most itt táncolhatok nekik, de nem látnak. Úgy van, lök föl, léci. És közben nézhetem a teli holdat. Na jó, elég ebből a húziskodásból jössz velem Brazíliába. Igen, én is integetnék a fegyveres katonáknak, egyértelmű. Miről sülhet ki belőle? Nem szaroznak, tehát egy emberért ide jönnek, aki lehetőleg a legveszélyesebb az egész világon, nézzetek rá. És mivel nem tudják, hogy hogy néz ki, mert elvileg plasztikai műtétem volt, vagy mi, ezért inkább mindenkit lelőnek, hát érthető. Oké, okay, nem kell kétszer mondani. Szerintem ezek be akarnak jönni. Ó, találtam egy utat. Hé, hey, Isi! Ismael, találtam egy utat. Jövök már. Jó, oké. Okay. Nem gond. Nézd! Cserébe van egy ilyen. Hopp, bocsi. Elnézést. A jobb oldalomat a kórházi ágyban hagytam. Követnem kell egy segget. Ah, hogy mindig ez a vége. Amúgy, na várjál. Jó, köszi, ideje volt, hogy beráncigálj valahol, de ez hogy működik? Ha folyosók két végéről lőnek bele a tömegbe, akkor véletlenül letalálhatják egymást. Mármint nem tudom, sose hajtottam még végre népírtást, úgyhogy franc tudja tényleg. Lehet, hogy ők csinálják jól. Ja, hát akkor elbújunk az ágy alatt. Tudti, hogy nem néznek be ide. De a diszkréció minden, csak nem a védjegyetek, az biztos. Komolyan nem néztek be az ágy alá, ez a legősibb trükk valaha. Ha, és csak úgy, ha, sétáljunk ki, jó végeztük dolgunkat. Ajtót nem csukják be. Ez sose fog működni. Ez legfeljebb akkor működne, ha mi is csupa vér lennénk, mert mi vagyunk jelenleg a legtisztább testek ezen a folyoson. Főleg, hogy az előbb takarították ki azt a szobát, úgyhogy igazából ott is maradhattunk volna. Beltéren vagyunk, miért van rakétavetőd? Bencs meg, gázmaszkos fiú! Megint jön ez a Ghost Rider Deadpool. Hát ez nem működik. Na ez lenne az a pillanat, amikor futni kéne. Hát persze, hogy nem. Miért kéne? Most cserébe jobban feszül rajta a ruha. Lőjük akkor kis kaliberre, hát ha az működik. Cserébe a víztől elpárolog, úgyhogy legyőzhető egy vízipisztolya lesz biztos. Cserébe családbarát színekre váltott a világ. Nagyon jó. Au. Oké. Okay. Kicsit pégek. Segíts. Kapd le! Kapd le! Azaz! No, ki nem találtam volna. Hoppá! Hey, you're Max Payne! Afraid so. És már eltűnt. Nem semmi. Hopp, hopp! Ajaj! Ez mennyi felkiáltó jel volt egyszerre? Oké. Okay. Így kell megalázni egy társaságot. Oh, hello! Mivel láttam, mi történt veled és mit éltél túl, én inkább erre megyek, közé. Túlélek ennyi fasságot egy óra alatt és meg jössz ide szarakodni? De... köszi. Jó, már az égből is tűzoltók hullanak.
De remek az egyetlen jó szemem. Pedig a pipik a szememre buktak! De most aludj el, most nem érünk rá. És most bulizzunk! Na jó. I love Japan. Ha valaki nem érti, hogy mi folyik ebben a játékban, szólok, hogy ez teljesen normális. Te vagy az a... az a Magnum Tigris. Ja, majdnem eltaláltam. Oké, lőjem. Biztos, mert egy rakétasorozatot túlélt. Tehát, hogy ez miért segítene? De ám legyen. Én beleadok mindent. Au. Ja, az van mindenhol. Szerintem sikerült, leráztuk. Aha, nem. Ó, szia, rég láttalak. Na jó, ez nagyon közel van, ezt most már le kell kapni. Tűnj már haza. Ogyogyó. Na jó, ez már isteni beavatkozás volt. Ha Pacinak baja esett, akkor ez a játék szar. Ez a játék jó. First we need to save Miller. He's in Afghanistan. Afghanistan. Na hadd javítsalak ki. Én megyek megmenteni, te meg maradsz hátul szotyizni. Jó, egy segítőkéz. Az az S betű, az nagyobb? Hát akkor vágta. Ó, nem lebuktattam magamat az előbb. Csak hogy ne legyünk gyanúsak. Jó, menj csak oda, én megyek tovább. Nem hiszem el, hogy ez működött. Ajaj, lehet, hogy szagot kapott picsába. Na még egyszer, csapó kettő. Jaj. Én a lopakodás mestere vagyok. És már észre is vesz. Mondjuk pattogok össze-vissza, mint egy hal. Ó, igen? Már el is foglaltam. Gyerünk, Paci, sietnünk kell. Nehogy lefussalak már. Kicsit furcsa úgy játszani a játékot, hogy amúgy kimaxoltad. És direkt az alapfelszerelésekkel jössz. Na, addig voltam pacifista. Ne is foglalkozz velem. Én csak egy ilyen osonoló vagyok, semmi több. Semmi több. Na jó, ezt nem hiszem el hozzá, se értem. Ki segeti el folyton a lovamat? Csak annyit hallok, hogy mazog. Léte seggtömlő. Te nyugodjál meg! Mi? Ki? Hol? Hol? Ja, te ott! Ó, hogy rohadjál meg! Bezeg ilyenkor milyen éles a szemük, de azt nem látják meg, hogyha egy hallónak hátán láb van. Azt nem látják. Pedig olyan jó ment. Nem tudok lépcsőzni, na végre. Te hálátlan. Hogy kis faszilánk jót tesz a gerincednek. Jó, hello Pequod. Ó, már halljuk a team zenét itt. Ez a remény zenéje, hallod ezt? És jönnek ezek a szarháziak. Szédelednek jobbra-balra. El kéne őket csalogatni, főleg mert rohadt szar fegyvereim vannak, ők meg nagyon gyorsak. Menjetek már le oda, dobálom a tárakat, gyerünk! Oda le! Gyerünk! Hes! Nagyon érdekes ott minden, nézzétek meg! Már ránk esteredik, amióta itt vagyok. De nem oda föl, oda le, menjetek már le! Lehet, hogy gyorsabb lenne, ha csak fölpakolnám a lórásztán, hajrá, de... De már őket ki lehet kerülni, akkor csináljuk azt. De azt tetszik, hogy a... Ez a mission zóna. És ha csak erre mennék, úgy leráznám őket, hogy ihaj. De nem, az már kívül van. Úgyhogy ha arra megyek, akkor elbukom a dolgot. Imádom a videójátékokat.
Jaj, ne. Ugye nem mondod? Jih! Ne vegyél észre! Hess innen! Az egy kitartóan üldöz. De nem vett észre, csak azt hiszi, hogy észrevett. Hát ez feladta. Jó, akkor hát fölcsomagolunk. Aztán jó napot, csá! Mondom én, hogy el lehet lopakodni mellettük. Ez a beszéd, ez már team song. Gyere vissza! Nem lóksz meg olyan könnyen, jössz zenét hallgatni. Küldetés teljesítve megyünk haza, na csáó!